Egy napjainkban játszódó színdarab, amely egy 2000 éves bibliai példabeszéd feldolgozása. A tékozló fiú ma is aktuális története ihlette meg Mária Remete hidegkút keresztény közösségét. Megszabadulunk a kísértéstől. Az Ábel és Ábel című színdarab szövegkönyvén az utolsó simításokat végzik a szerzők, a próbák hamarosan kezdődnek. Megalakult a Remete Kulturális Egyesület, amely például színdarabokat is színpadra állít. Ez a 10. színdarabunk, és ez egy elég komoly darab lesz, reményeink szerint. A tékozló fiú történetét ültettük át a mai környezetbe, hogy ezzel is meg tudjuk szólítani a gyerekeket és a családokat. A Biblia egyik leggyönyörűbb története a tékozló fiú hazatérésének az elbeszélése. A mai ember is kimondhatatlanul vágyik arra, hogy az atyai házat megtalálja, hogy az élete beteljesedjen. Nagyon szépen írta József Attila, hogy az elfáradt bogarak, mint hazatalálnak, s te térdig csobogó nyugalomban ott állsz az útjuk végén. Vannak szerencsés találkozások, ez a darab is ilyen szerencsés találkozás részemről is, mert a gyerekeknek a lelki világát mindig is különösen a szívemen viseltem, és ez a darab róluk szól. Nem csak róluk, hanem az egész mai világról, amiben mindjárt csomagokkal érkezünk, terheket cipelünk, és olyan nehéz ezeket a terheket valahol lerakni. Sokszor még a családokon belül is tele vagyunk olyan kérdésekkel, kis titkocskákkal, amiket a gyerek még a szüleivel sem biztos, hogy megmer osztani, meg tud osztani. De a darab voltaképpen a bibliai történetnek a parafrazálása kapcsán egy gyógyír is, egy modern, jól érthető, mindenki által világos gyógyír. Arra gondoltunk, hogyha vannak családi mozik, akkor miért ne lehetne családi színház, családi színdarab, aminek a végén az egész család olyan katartikus élménnyel megy haza, hogy úgy érzik, hogy valahogy többek, jobbak lettek a közös élmény által, és úgy átölelik egymást otthon, mint hogy a darab végén is a tékozló fiúnak az atya a fiával végül is egy boldog találkozásban feloldódnak. Kőből kenyér, nyújtsd az orcád, legyél vígasz, gyógyító. Egyetemes értékekről van szó, ehhez hálás téma nyúlni, hálás feladat nyúlni, a jó és rossz, szorgalmas vagy lusta, hívő, hitetlen, ezek előfordulnak, és e körül jár a darab. Éppen olyan korú fiatalok életkorában, akik választás előtt állnak, és színház készül belőle, és a színházban is van teljesítmény, és ezek a gyerekek igenis tudják meg, hogy az is teljesítmény, hogyha színházi élményt tud szerezni nekik valaki, pláne, hogyha még ők is be vannak vonva az előadásba, és ők maguk is játszanak. Az ember erkölcsi viszonyulása nélkül, az ember hitélete nélkül úgy tetszik, hogy nem működünk. A jó felismerése, és a jóhoz vezető út felismerése, ebben természetesen az a különös emberi képesség, amely hát a szeretet vonatkozásában jelenik meg, és hát amely sajnos ma úgy vész ki a világból. Természetesen hát abszolút nem veszett ki, hiszen például ez az ügy is éppen a szeretet jegyében fogan, és ez az ügy is éppen ennek a minőségnek a további éltetése és sajátos akkumulációjára törekszik. Budának a szélén egy nagyon élő, sok nagy családot is magába foglaló keresztény közösség él. Nagyon nagy öröm számomra, hogy ott lehettem éveken át plébános, és én is sokat merítettem az ő hitükből, örömükből. Ott született ennek a darabnak a gondolata, és hálás vagyok azért, hogy ebben a születésben nekem is egy egészen kicsi részem van. A színdarabot reményeink szerint június első napjaiban fogjuk bemutatni a Klebersberg Kultúrkúriában, és ehhez keressünk szponzorokat, akik felvállalják ennek a nagyszerű színdarabnak a erkölcsi mondanivalóját. Tudniillik, a mai magyar embereknek, családoknak nagy szüksége van a erkölcsi megtisztulásra. A mű végén mindenki egy hatalmas katarzist élhet át, a megbocsátás és a szeretet katarzisát, amire hát mindannyiunknak szüksége van. Kedves nézőink, műsorunk végén kollégáim nevében is megköszönöm figyelmüket. További szép napot kívánok, viszontlátásra!